máshogy reagál a megszokotthoz képest. Tehát például, hogyha valaki tipikusan, amikor valaki vizsgai időszakban vagy sokat dolgozik, kevesebbet alszik, több kávét fogyaszt, akkor nyilvánvaló, hogy a szíve valószínűleg kevesebben fog dobogni, vagy akár hamarabb jelentkezik egy émelygésérzés, vagy vérnyomásváltozások. Vagy ugyanígy, hogyha futunk, vagy tornázunk, akkor utána nyilván hevesebben dobog a szívünk. Hogyha valaki ezeket a testi érzéseket tévesen értelmezi, és azt gondolja, hogy ezek egy induló pánikrohamnak a jelei, akkor elkezd ezen izgulni, mert hiszen ki akar pánikrohamot, főleg az, aki már átér, és minél jobban megijedettől a teste reagálni fog erre. Tehát ez egy ősi reakció, hogyha valami veszéllyel állunk szembe, tehát például régen az őserdőben találkoztunk a tigrissel, vagy a dzsungelben van tigris, ugye a tigrissel találkoztunk régen, akkor a szervezet, ez egy ősi reakció volt, hogy felkészült a szervezetünk arra, hogy vagy megverekszünk ezzel a tigrissel, vagy elfutunk, ugye ez a klasszikus fight-flight reakció, a középiskolai tanulmányokban benne van, biológiai tanulmányokban benne van. Tehát ilyenkor az izmokhoz oxigént szállít a vér, megváltozik a szén-dioxid-oxigén koncentráció, tehát felkészül a testünk arra, hogy megverekedjünk a veszéllyel. A modern embernek most már nem a tigrisekkel kell megverekedni, hanem vannak szimbolikus félelmeink is, ilyen a megszégyenüléstől, ugyanúgy félhetünk, mint egy tigristől, vagy ugyanúgy félhetünk attól, hogy elveszítjük a munkahelyünket, vagy hogy a főnökünk leszólt minket, és az önértékelésünkre mondjuk ez hatással van, hogy akkor én egy rosszabb ember vagyok. Ez ugyanolyan félelem, mint a tigris, ugyanúgy felkészül a testünk. Tehát ez igazából egy pánik vagy egy szorongás kapcsán, ahogy reagál a testünk, az egy teljesen normális reakció, és onnantól lesz pánikos valaki, és ott válik ketté a dolog, amikor ezeket a testi jelzéseket, amit a testünk felkészül arra az általunk félelmetesnek tartott helyzetben, azokat nem úgy értelmezzük, hogy normális jelek, hanem úgy értelmezzük, hogy egy induló pánikrohamnak a jelei. Pánikbetegségről akkor beszélünk, hogyha adott időszakaszon belül számos pánikroham ismétlődik, azok, akik átéltek már ilyen rohamot, azoknak nem kell lesz elmondani, hogy ez mennyire nyomasztó tud lenni. Az emberek különböző tüneteket észlelnek magukban, heves szívdobogás, hányinger, szédülés, remegés, reszketés. Van, aki attól fél, hogy most megőrül egy ilyen roham után. Általában ezek a rohamok 10 percet alakulnak ki, elérik a csúcspontjukat, és egy olyan fél óra alatt le is csengenek. Tehát maga a roham az igazából nem tart sokáig, de annál nyomasztóbb élményt hagy maga után. Egy idő után, amikor egy több roham ismétlődik, akkor az illető elkezd azon szorongani már előre, hogy bármikor lecsaphat ez a pánikroham. Ezt nevezzük már egy ilyen anticipátoros szorongásnak, amikor már igazából attól fél valaki, hogy szorongani fog. Tehát attól szorong, hogy szorongani fog. Ez odáig is elvezetett, hogy valaki akár már nem mer egyedül kimenni az utcára, vagy már az elinduláskor rátör ez a szorongás, hogy mi van, hogyha akár boltban vagy nyílt helyen, ahol mások is láthatják, rátör ez a szorongás, ahol mások is láthatják, vagy ahol nincs segítség, tehát többféle szorongás van emögött. Igazából ennek a kezelése az kognitív viselkedésterápiás technikákkal és egy ilyen dinamikus szemlélettel történik. A kognitív viselkedésterápia azért kifejezetten hatékonynak bizonyult, akár az én tapasztalataim, akár a szakirodalom alapján is. De ez azt jelenti, hogy kb. Egy olyan 10-15 alkalom alatt az illető megtanulja azt, hogy amikor jönnek ezek a pánikrohamok, akkor ő azokban a konkrét helyzetekben milyen technikákat tud használni arra, alkalmazni arra, hogy ne alakuljon ki a roham. Mert amikor valaki belekerül egy ilyen helyzetbe, akkor érződik, történnek vele az események, olyan gyorsan pörögnek le ezek az egymás után folyamatok, hogy az ember észre se veszi, és már megvan a pánikroham. És itt a terápiában azért is szükséges volt rá 10-15 alkalom, ugye sokszor ilyen tréningsegben rátgyakorolja a betegen, és ez a terápiás üléseknek a fő vonulata, hogyha az ember igazán pontot akar tenni mondjuk a pánikbetegség végére, akkor érdemes egy ilyen dinamikusabb szemlélettel azt is megnézni, hogy igazából miért van az, hogy őnának kialakult egy ilyen pánikbetegség, egy másik embernél meg nem alakul ki. Legtöbbször az a tapasztalat, hogy ezeknek az embereknek az életében korai krízishelyzetekben azt tapasztalták meg, hogy magukra maradtak egy olyan helyzetben, amivel nem tudtak nyilván
gyerekként megküzdeni, és ez egy ilyen szélsőséges félelmi reakció is társult. Akkor tehát ő megtapasztalta azt, hogy az ő kontrollján kívül van az a helyzet, és mellette mondjuk egy nagyon intenzív negatív élmény, tehát egy félelmi reakció, ez a kettő összekapcsolódott, és akkor ez igazából így eltározódott, vagy betolósodott a lelkébe, és később kulcsingerek hatás lett, amikor megint hasonló élmények érik, ahol ő esetleg kontrollvesztettnek érzi meg magát, mondjuk egy munkahelyelvesztésre, vagy a szorongás esetleg attól, ha úgy érzi, hogy nem az ő kontroll alatt vannak a dolgok, akkor ezek így aktiválódnak, ezek a korai élmények, és akkor így jön létre akár az első pánikroham.